Sziasztok! A mai nap a fogyókúra feladatot fogjuk megoldani C-Sharpban. Ö, Igazából először be kell kérni, hogy hány hétig tartott a fogyókúra és milyen cél volt kitűzve, majd utána hétről hétre be kell olvasni a tömegeket, itt láthatjátok is a mintán, és utána ki kell írni, hogy hányadik héten érte el a célt, vagy ha nem érte el, akkor ezt kell kiírni. És utána, hogy hány esetben nőtt az előző héthez képest a Marinéni tömege. Szóval kezdjük el, és ahogy mondtam, először be kell kérni a hetek számát, nézzük a hetek számának, és ez egy egész lesz, mert hát ugye nem nagyon lesz fél hét, úgyhogy hogy fogjuk kérni, de először még kiírjuk, hogy hetek számát, hetek száma egyenlő, és így meg is van számként a hetek száma, majd utána nekünk ki kell írni, hogy elérni kívántatás tömeg. Ez ennyi, és utána ugyanezzel az eljárással be kell kérni a tömeget, viszont ez már nem egész szám lesz, ez már decimal lesz. Magyarul tizedes legyen neve Iván testtömeg. Megyen lesz, megint konvertünk, csak most decimallá. És itt ugyanúgy fogjuk kérni a sort. Jön, hogy egy inputunk lesz, és most, hogy megvan mindez a kettő, utána hozunk létre egy listát, ami újra decimal lista lesz, ami a heti súlyokat fogja tárolni, ami egy új decimal lista lesz, és a hetek száma legyen ennek a listának a hossza, és utána menjünk végig az összes héten, és ezt most páran gondolhatnának arra, hogy egy for each tökéletes lenne ide, mivel hogy a heti súlyok már definiálva vannak, viszont ez azért lenne probléma, mivel egy for each-ben a heti súly az immutable, ami azt jelenti, hogy nem tudunk hozzányúlni. Itt mutatja is, hogy ugye heti súly az immutable, ezért nem lehet változtatni az értékét, úgyhogy nem lehet fordítsa sajnos, viszont itt egy sima for loop az jó lesz nekünk. Kezdjük nullánál, mivel az indexelésünk is nullával fog kezdődni, és a hetek számáig megyünk. És csak adjuk meg azt, hogy a heti súlyok, az ilyedik indexe, az legyen egyenlő egy convert to decimal, és ebbe tegyük bele a readline-unkat, és előtte még írjuk ki egy ilyen, nem tudom, f-string igazából Pythonban, annak a megfelelője. Ebbe írjuk ki, hogy csak írjuk ezt ki. Hát persze, annak a kivételével. És az i plusz egyedik héten, mivel ez nullától kezdődik, és itt nekünk egyes kell, mert az emberek nem nullás indexel gondolkodnak. És amiután ez megvan, már meg is kaptuk a súlyt, a heti súlyoknak az ilyedik indexére. Ami azt jelenti, hogy itt ebből egyből le is tudjuk kezelni azt a logikát, amit a harmadik és a negyedik feladat előír, ezt a kettőt, mert ez most már alapból le fog futni az egész. Mert a for loopba be fogjuk kérni az összes heti súlyok ilyedik indexére. És ezért már most meg tudjuk azt csinálni, hogyha a heti súlyok az ilyedik eleme az nagyobb, mint a heti súlyok
i-1. eleménél, akkor itt lesz a logika arra, hogy nőtt a tömeg. Szóval először hozzunk létre egy segédváltozót, ami számolja majd, hogy hányszor nőtt a tömeg. Tömegnövekedés száma legyen például. Ami egyelőre 0, és majd itt hozzáadjuk a tömegnövekedéshez. Előtte még nézzük azt is meg, a harmadik feladatot, hogy hányadik héten érte el a célját. Ez megint hozzunk létre egy segédváltozót, ami az lesz, hogy elért 7 index, amit most inicializálunk -1-jel, és ezt azért csináljuk, mert az i, amit megkap, az akárhány hét van, az nem lesz -1. Mivel hogy annak mindig pozitívnak kell lenni az indexelés miatt, mert nem indexelünk hátulról ebben az esetben. És amiatt, mert ez -1 lesz, és az vagy bekövetkezik, és felülírjuk, vagy tudjuk, hogy ez a -1 az azért van ott, mert semmikor soha nem változott az érték. Úgyhogy meg tudjuk nézni azt, hogy a heti súlyok ijedike az kisebb, mint a kívánt testtömeg, és emellett még az elért hét indexe az -1, akkor írjuk csak át. Ez miért kell nekünk? Ez azért kell, mert hogyha itt kapunk a 93,3 után egy olyan értéket, hogy megint kisebb lenne a kívánt tömegnél, akkor felülírnánk, de viszont így megnézzük, hogy a -1-et átírtuk-e már, és megtaláltuk-e már az elért hetet, és csak akkor írjuk felül az elért hét indexét. Ha ez mindez bekövetkezik, akkor legyen csak az indexsel egyenlő. Adjuk tovább neki az indexet. És igazából ennyi is volt maga a feladat. Most már csak az output-tal kell foglalkoznunk. Először is ki kell írnunk azt, először ezt. Ugye kétféle írás lehet. Az akkor, hogyha van elért hét indexünk, ami nem -1, akkor elérte a célját, mert megváltoztattuk a -1-et. Úgyhogy kiírhatjuk ezt a szép outputot. Ups. És ide használjuk az elért hét indexét, viszont megint az, amit itt adtunk meg neki, ezért nullánál fog kezdeni, úgyhogy hozzá kell adni egyet ahhoz, hogy első hétnél kezdjük az egészet. És megadhatjuk neki egy else, és ide írjuk majd ki azt, hogy sajnos Mari néni nem érte el a célját. Ups. És ez a feladat is le van kezelve, utána már csak ki kell írni, hogy hány esetben nőtt. Viszont ezt is már lekezeltük itt, úgyhogy csak ezt a változót ki kell írnunk. Mari néni, tömege esetben egyik hétről a másikra. És a kiírás is készen van, futtassuk le, hogy történik, és minden jó-e. Ups, oké. Itt igen, az lesz a probléma, egy kis formatting. És most, hogyha újra mutatjuk, 93,5, 96,5. Aha. Itt meg kell nézni a legelején, hogy az i az nagyobb, mint 0, mert hogyha a legelsőnél nézzük meg, ahol 0 lesz, akkor ez az i-1, ez bizony -1 lenne, és az már out of bounds. Úgyhogy ezt először meg kell nézni. És ups, 25,5, utána 94,3, 94,4, 90,3, 90,8 és 92,9.
és meg is kaptuk, hogy a 4. héten érte el a célját, és 2 esetben nőtt a tömege egyik hétről a másikba. És igazából ennyi lett volna a feladat. A linkje az fenn lesz GitHubon a Fogyókúra név alatt, itt megtaláljátok az egészet. És igazából ennyi. Köszönöm.